Sziasztok, pingvinek! Ez itt a HunCP-nek a Medieval és középkori partinak a videója, ami elmondja a titkosságokat, és hogy mit lehet itt megnézni, az ingyen cuccokat, stb. Kezdjük ott, hogy a városban vagyunk, és szerintem nagyon jól megcsinálták a díszletet, és nagyon jó ilyen titkosságok vannak benne, például ha bemész a kutya olba, akkor tüzet okád. De nem tudom, hogy miért tüzet. Hisz nem én csináltam a Klub Pingvint, és persze be lehet bújni a tökintóba, stb. Ha meg akarjuk szerezni ezt a sapkát, amit ez a pingvin visel, akkor föl kell mennünk a hegyre. Kezdjük el az utunkat. Az erdőben vagyunk, ami igazából a dok, csak most egy erdővé alakult. És itt lekicsinyedünk, és itt gombaházak vannak, meg mindenféle fára tudunk fölmászni. Nekem nagyon tetszik. Itt is van pár titkosság, például bebújhatunk a fákba, és akkor a fáknak szemük lesz. Kinyílik a szemük. De mehetünk tovább. Itt vagyunk a Lighthouse-nál, és most ez nagyon jó ilyen gombás varázslós helyé vált. Itt tud kinőni a csészéből a gomba, föl tud robbanni a süti, le lehet ülni, tanácskozni. És már itt van a nagy gonosz sárkány, vagyis Scornak a jelképe. Itt is egy jó pofa titkosság, ha ide megyünk, akkor robban. És tudunk gombákat ültetni. Menjünk tovább az utunkon a Ski Village-be. Itt van Scornak, a nagy sárkánynak a jelképe. Itt már lehet látni, hogy így már pusztított. Szóval házak lerombolva, tiszta horror. Itt nincsen különösebben látnivaló. Menjünk fölfele. Itt vagyunk, a hegyre fölmegyünk, itt már látszik, hogy láva folyik, meg már minden ilyen köves. Kicsit piknikezhetünk. Néha egy kő itt lezuhan, ahogy előbb láthattuk. És itt is van egy kis titkosság, ez szörnyű szeme látszik a kőben, ha bebújsz oda. Itt nem. Menjünk fölfele. És fölértünk a hegy tetejére, honnan innen már member a rész. És fölértünk ide, itt lehet ugyanúgy szánkozni, ahogy eddig. Lehet labdázni, kajálni, lávában fürödni, és itt van Scornak a zászlója. Itt van egy pingvin, aki varázslónak költözve van, Bamboy 104, nem ismerem. Barátlistámon sincsen rajta.
És itt van az ingyen cucc, ami már nekem megvan. Jött egy újabb pingvin. És most felveszem. Epic. Látom, jó kedve van. Így összefoglalva dióhéjban ennyi lenne. Sziasztok és jó szórakozást!